Az én tapasztalatom szerint az MLM-ben a termékek gyakran túlárazottak. Sok vásárló nem vásárol újra, mert egyszerűen nem engedheti meg magának. Vannak olyan rétegtermékek is, mint például a gyümölcslé vagy más egzotikus termékek. Meg kell győznöd az embereket, hogy kezdjenek el olyasmit vásárolni, amihez nincsenek hozzászokva, és amire nincs is keretük. Ennek eredményeként lehet, hogy egyszer vagy kétszer vásárolnak, de nem vásárolnak rendszeresen. A The Wellness Company termékei olyan termékek, amelyeket a család minden nap használ. Ráadásul természetesebbek, biztonságosabbak és egészségesebbek. Emiatt a vásárlók maguktól térnek vissza vásárolni. Anélkül, hogy újra és újra el kellene adnod nekik. Nincs is rosszabb annál, mint amikor nyomást gyakorolsz az emberekre, hogy vásároljanak. Mi a bizonyíték erre? Nos, a Menade utcánál a múlt hónapban vásároló ügyfeleink 96%-a ebben a hónapban is vásárolni fog. Ez az átlagos havi újrarendelési arány. A legtöbb MLM cégnél az átlag 20% és 30% között van. Gondolj csak bele! Tegyük fel, hogy egy olyan MLM cégnél vagy, ahol az újrarendelési arány 20%. Ha lenne egy vállalkozásod 100 vásárlóval, akik ebben a hónapban vásárolnak, közülük csak 20-an vásárolnának a következő hónapban is. A következő hónapban 80 új vásárlót kellene találnod, hogy legalább nullára kijöjj. Hasonlítsd ezt össze a 96%-os újrarendelési aránnyal. A hónapot úgy kezdenéd, hogy a 100 eredeti vásárlódból 96-an ismét vásárolnak. Az az energia, amit egy MLM vállalkozásban minden hónapban a forgalom pótlására fordítasz, a wellness cégnél ténylegesen a vállalkozásod növekedésére mehetne. Az erőfeszítéseid többre mennek. Szóval 2005. februárjában indítottam el a Menade utca vállalkozásomat. Az évek során több száz vásárlót ajánlottam, és a csapatom is ajánlott vásárlókat. Ma 19.500 vásárló vásárol a szervezetemben. Minden egyes vásárló minden havi vásárlása után jutalékot kapok. Több mint 16 millió dollárt kerestem a Menade utcával. Ez persze nem mindennapi dolog. Nagyon kevesen keresnek ennyit. Valójában a vásárlóink 80%-a egyszerűen elégedett azzal, hogy a Menade utcánál vásárol. Ők nem ajánlottak senki mást, és ez teljesen rendben van. Ők egyszerűen boldog vásárlók. Körülbelül 10% ajánlott néhány vásárlót, és annyit keresett, hogy havonta néhány terméket ki tud fizetni belőle. A maradék 10% több vásárlót ajánlott, és jelentős jövedelemre tett szert. Az élet minden területéről érkező emberek, tanárok, ápolók, ingatlanügynökök, kisvállalkozók és még sokan mások találtak valódi passzív jövedelmet a Menade utcánál. Az MLM-ben ezt ritkán láttam, de itt a Menade utcánál nap mint nap tapasztalom. Szóval, ha érdekel egy hosszú távú, passzív jövedelem, ami tényleg változást hozhat az életedbe, csatlakozz hozzánk a Menade utcánál.